Sziasztok! Rendeltem pár akrilfestéket az Allegro-ról, egy számomra teljesen új fajtát, ezt Lengyelországban gyártják ezt a festéket. Nagyon megtetszett a tubus és a színek, úgyhogy úgy gondoltam, hogy egy próbát megér, úgyhogy rendeltem belőle 4 színt, és most ezt szeretném nektek megmutatni. Gyere és tarts velem ebben a videóban, megnézzük, hogyan fednek ezek a festékek, milyen az állaga. Ránézésre gyönyörű színei vannak, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogyan viselkedik ez papíron. Böngészés közben akadtam ezekre a festékekre, a neve Feel My Paint. Nem hallottam még eddig erről a festékről, de nagyon megragadott az, hogy ennyire szép színe van a festéknek. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy mivel amúgy is szeretnék rendelni festéket és szeretek kísérletezni, ezért érdemes kipróbálnom pár színt ebből a festékből. Azt viszont szeretném nektek még megmutatni, hogy ez a tubus, tehát maga a kupak ilyen átlátszó zsugorfóliával van lezárva, tehát ilyet még nem láttam, általában csak egy kis alumíniumfóliával szokták lezárni a festéket, de ez is egy nagyon jó megoldás szerintem. Nézzük először ezt a türkész festéket, amit most megpróbálok kinyomni a tubusból. Az már így elsőre is látszik, hogy nagyon szépen megtartja a formáját, miután kinyomtam a tubusból. Nézzük, mennyire krémes. Szépen megtartja a formáját. És gyönyörűen szépen lehet kenni. Annyit hozzátennék, hogy azért élőben egy kicsit másabb a színe, tehát tényleg igazi szép türkiszkék színe van. De nagyon szépen fed. Tehát első rétegre is gyönyörűen befedi. Ez egy fedőfesték, ez tény és való. De azt hiszem, itt lehet látni igazán, hogy mennyire gyönyörűen befedi a festék, a papírt. Ez pedig egy gyönyörű szép sárga szín. Ez egy félfedő festék, és azt hiszem így is látszik, hogy gyönyörűen befedi a papírt első rétegbe, pedig a sárga az egy világos szín, amivel általában gond szokott lenni, hogy nehezen fed, de ez tökéletes. A következő szín pedig egy nagyon világos rózsaszín. Itt is látszik, hogy milyen gyönyörűen megtartja a formáját, gyönyörű szép színe van. Csodálatosan. Szép, halvány rózsaszín színe van, és ez nagyon ritka. Tehát én rózsaszínben nem vettem még ennyire szép pasztelszínű rózsaszínt. Általában mind erősebb színe van. Úgyhogy nézzük meg, ez egy fedőfesték. Nézzük meg, hogy fed. Nagyon szép krémás, nem csöpög. Nagyon jól kenhető, és gyönyörűen befedi ez is a papírt. Nagyon szép színe van, igazi, ilyen pasztel rózsaszín. Nagyon szép. Világos ultramarin kék szín, nagyon szép kék festék, világos kék. Itt is látszik, hogy nem csöpög a festék a tubusból, tehát ez egy nagy előny számomra. Szintén nagyon krémes, gyönyörűen kenhető. Egyszerűen, hát szerintem élmény lesz ezzel a festékkel festeni. Eddig nagyon tetszik mind az állaga, mind a színe, a textúrája, a fedőképessége, egyszerűen szerintem fantasztikus. Itt szeretném megmutatni, hogy a sárga festék hogyan fedi be a már megszáradt türkisz festéket, és mint említettem, ez a sárga, ez egy félfedő festék,
de szerintem ahhoz képest így is nagyon gyönyörűen elfette a festéket. A következő pedig a rózsaszín, ami szintén meglepő, hiszen ez egy nagyon világos rózsaszín, és mégis látható, hogy teljesen befedi a türkisz festéket, szinte nem is látszik át rajta. Itt pedig a világos kék festékkel próbálom eltüntetni a türkisz festéket, és szerintem látszik, hogy nagyon szépen befedi. Szeretném megmutatni azt, hogy hogyan keverhetőek a színek, úgyhogy itt a türkisz festéket szeretném összekeverni a sárga festékkel, és azt hiszem, itt már rögtön látható is, hogy egy gyönyörű szép zöld színt kaptunk. Ez egy ilyen igazi fűzöld szín lett belőle ennek a kettőnek a keverékéből. Nagyon jó keverhetők a színek, úgyhogy szép színt lehet keverni a festékekből. Most nézzük meg azt, hogy milyen színt kapunk akkor, hogyha összekeverem a sárgát és a rózsaszínt. Elkezdem szépen összekeverni ezt a két festéket, és ahogy keverem, úgy látom, hogy ennek a két színnek a keverékéből egy nagyon szép halvány bőrszínt fogok kapni. Persze ez attól függ, hogy milyen arányban keverek rózsaszínt a sárga festékhez, de ez nagyon szép használható szín. És most szeretném összekeverni a sárgát és a világos kéket, és rögtön látszik, hogy tényleg nagyon szépen elkeveredtek a színek, és egy szép világos zöld színt kaptunk. Itt pedig a sárgát és a türkiszt fogom összekeverni, és itt is egy zöld színt kapok, viszont egy sokkal élénkebb színű zöld, sötétebb zöld, de teljesen jól összekeverhető a két szín, tehát gyönyörű szép egységes zöld színt kapunk. Így első próbára azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon jó festék, gyönyörű színek, gyönyörű élénk színekkel. A festék megtartja a formáját, nem csöpög. Egyetlen hátránya, mint mindegyik akrilnak, hogy ugye nagyon gyorsan szárad, tehát ehhez valószínűleg kell majd akrillassítót használni, hogyha tényleg szépen el akarom dolgozni. Közben eszembe jutott, hogy nemrég rendeltem egy Amsterdam rózsaszín festéket, úgyhogy úgy gondoltam, hogy megnézem a kettőt együtt. Ez az Amsterdam festék, ez egy kicsit sötétebb rózsaszín, ugyanolyan szép krémes, és amit látható elsőre befedi ez is a papírt. Nagyon jó állaga van ennek is, jó a fedőképessége. És ez pedig a Feel My Paint festék, ami szerintem állagra és fedőképességre is nagyon hasonló az Amsterdam festékhez, tehát igazából nem látok túl sok különbséget a kettő között, nagyon szépen keverhető össze a két festék, az se baj, hogy ugye különböző márkájú, teljesen jól elkeveredik. Nagyon jó velük dolgozni mindkettővel. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, és ha tetszett, akkor kövess be a YouTube-on, lájkold ezt a videót, iratkozz fel a csatornámra, hogy ne maradj le a további tartalmakról.